Halló, jó estét kívánok! Ne haragudjon, nem tudom, későn hívtam, én külföldön tartózkodom, nem tudom, hogy időeltolódás most hogy van, pluszba vagy mínuszba. Viszont olyan problémám lenne, hogy vettünk önöktől elég nagy tételben almát. Na most nekem van egy ilyen kisebb feldolgozóm, elküldtem az embereim, bevitték, mikor elkezdték felezni, észrevették, hogy az almának a közepében nincs semmi, hanem bele van szarva. Most ez egy rohadt nagy átbasás volt, arra gondoltam, hogy önnek visszaküldök egy ládával, kóstolja meg és mondja meg, hogy ez na micsoda dolog. Milyen dolog ez, hogy beleszarnak az alma közepébe? Hát átadjuk a kisgyerekeknek az óvodába, ebből ígyanak almalevet? Szarízű almalevet? Vagy nagyanyád elmegy a boltba, az vesz belőle, ebből ígyon? Az anyádnak azt a rohadt mocskos, alpári, rohadt betyár, kibaszott, csavargó, vastagbajszú, zsíros fejű cigány kurva anyját, azt. Te. Hát tőlünk biztos, hogy nem vettek el. Bele volt kulelva az alma közepébe. És még volt benne középen egy bogár is. Némelyikben. Van, amelyikben ilyen negrós papírt találtunk. Hát ez milyen dolog? Mi? Hát, tőlünk biztos, hogy nem vettek fel. Nem? A túlyapának a bogyója az nem abban volt benne? Biztos, hogy nem Berki Attilának a lábáról a körmöt is megtaláltuk benne. Azt honnan szedtétek össze? Azt mondd meg nekem.